Ja, na már hínak is. Halló? Halló? Szép napot, az állás miatt érdeklődnék. Állás, igen? Parancsoljon. Ugye a csontosnál láttam, hogy kiírták, és hogy lehet-e menni. Lehet, igen, igen. És hogyha ha most oda megyek, az jó? Azt, hogy most ráérünk? Azt, hogy most ráérünk? Igen. Jó, akkor oda mennék, jó? Rendben van, viszont. Rendben van, viszont. Jó, Istenem. Na, az ki volt az? Nem tudom, ne elfelejtett bemutatkozni. És milyen volt a beszédje? Bunkó vagy? Normális, ilyen talpnyaló. Ja, hát akkor az valakba rúgom nekem a tápamat, ne nyalja. Jaj! Emil! Kórház lesz-e bőrben? Eddig 100-on volt a kedvem, most 4-et levetti belőle. Na, ne lehet mindig olyan vidám. Emil, mit csinálsz te? Hogy üzte meg engem mindig? Véletlen. Hogy én is véletlen kapjak, vagy adjak egy pofont. Nem mászkálja, hogy mindig idegbeteg. Pasi volt, aki hívott? Nem, nő. Ő? Persze, hogy pasi, ki hívott volna szerinted. Mi, nők is vannak, én vagyok egyedül nő. Igen. Van az a Mónika, vagy mi az, Laura. Mónika. És azon kívül nem is tudom, van az a... Az a sárga, sárga. Az a chipsi, vagy hogy hívják, Juicy, akit a kórházba ismertem meg. Juicy? Esik az életkedvem, igen. Esik az életkedved? Igen. Az kicsoda? Hát az a hülye nő, a sárga. Az esik az életkedvem? Nem akarsz valami öltönyös cuccot felvenni? Nem. Én nem vagyok jó asszony. Hát nekem jó vagy, nekem tökéletes. Tudom, hogy neked mindig jó. Mesztelenül is jó vagyok. Há, itt van valaki? Há, ott van valaki. Úristen, invitáld már be, én itt várok. Mire vállalkoztunk? Invitáld már be, asszony. Üdvözlöm, valaki. Szép napot. Jaj. Na, asszony, akkor elkezded a felvételi eljárást. Te kezded el, én meg figyelek. Rendben van, hát remélem nem kell önnek bemutatni a cégünknek a fő profilját, meg a tevékenységét. Akkor egy ilyen kis olyan rövid bemutatkozást szeretnénk kérni. Horváth Bálintnak vagyok. Már 5 hónapja vagyok a városba. Hát, tudom. Ennyi eddig, ilyen bányáztam, abból értem, és most látni szeretnék. Értem. Asszony, kicsikét te is kérdezzél valamit. Én figyellek téged. Asszony, te vagy itt a HR-es. Az lehet, de most fáj a melyik asom, mert megütötted. Miért szeretnél nálunk dolgozni? Mindig is szerettem az ilyen, úgymond, hát nem csapatmunkákat, de az ilyen megosztott munkákat. Szeretek emberekkel foglalkozni, szeretek vezetni, azt nagyon, szerintem tudok is vezetni. Hát az itt nem hátrány a cégünknél. Igen, nem Mit gondolsz, Emil, csináljunk egy olyan tesztet, amit szoktunk? Csináljunk. Jó, megyek akkor. Menjél a furgonnak. Akkor a jogosítványt és a személyigazolványt szeretném. Jó, Emil, én nem megyek ki. Mert? Mert itt állnak hárman az ajtóban, ilyen zöldruhában is elég fenyegetőnek. Jó, Istenem. Meg... Elnézést, egy pillanat türelmet. Ezek tényleg elég fenyegetőnek tűnnek. Én már nem merek kimenni, igen. Jaj, forduljunk-e. Azt a kicsit. Ne is menjenek ki. Őket ismerem. És mit tud ezekről? Kik ezek? Hát ezek rosszak, engem mindig bántanak, meg kirabolnak, meg ilyenek. Remek, akkor most nem tudunk tenni, amíg itt vannak. Na és akkor mi lenne, ha a hátsó kiáraton engedünk ki az urat? Nem. Oda is mentek, láttam. Oda is mentek? Mi lenne, ha kihívnák a horvát Kevin? Hát azt eljött ki. Annyitól nagyon-nagyon sokan vannak. Hol vannak nagyon-nagyon sokan? Úgy hát, alapvetően ez egy banda, akik sokan vannak. Hát én nem tudom, hogy banda vagy nem, mert annyitól rosszak, mert mindig bántanak. Egyfolytában, de nem csak engem, a civil embereket is szóval. Mert ő nem civil ember? De, hát úgy értem, hogy a civil embereket bántják. Értem.
Figyelj, én kihívom a horvát Kevint. Hát, ha a városban van. Írtam az izéknek. A népeknek. Ha most hova lettek? Nem tudom, egy Mercedes-szel elmentek. Hátul kiengedheted az urat. Én csak mondja, hogy elvitték a kocsiját neki. Elvitték az autóját? Igen, elvitték az autóimat. Legjobb, hogyha megvárjuk a rendőröket. De elment, most már, akkor már nem aktuális. Elnézését kérem, hogy ez így alakul, de hát erről mi se tehetünk. Nem számítottam ilyesmire. Hát akkor uram, engedjen ki, azt én nem tartom fel önöket, megoldom ezeket. Rendben van. Rendben. Köszönöm. Fogjuk akkor keresni. Mindenféleképpen. Nem, köszönöm. Ezt se fogjuk keresni. Szép jó napot. Segítetek esetleg valamiben? Adtam valami! Tessék? Jézusom, mi ez? Halló? Halló, üdvözletem, Rafael Amirúrhoz van szerencsém, ugye? Igen, pontosan. Egy hete vagy két hete beszélgettünk, hogy cégek közti kooperációval kapcsolatban, hogy mikor lenne jó beszélgetni önnel, esetleg Csontos úrral. Igen, igen, nem felejtettem el önt. Csontos úr jelenleg problémákkal küzdik, úgyhogy sajnos most nem tud munkába állni, én meg nélkül ugye nem tudok ilyenbe dönteni. De amint meggyógyult a műtét után fölépült, mindenféleképpen szólni fogok. Én nagyon szépen köszönöm előre is, és további szép napot. Viszont kívánok. Visszal. Szép jó napot szép kívánok. Szép napot, Rafael úr. Igen, én vagyok. Kevin vagyok, Föltöször Veszter, a 51-es közhető jó napot. Még az ügye... Jó napot. Az ügye nincs elfeledve, jó? Csak lebéltünk rá, mert Horiel, valamik jöttek közben, meg ilyenek, de mi hát tudjuk magát, itt úgyis behívhatjuk, jó? Rendben, még egy dolog venne itt. Mondja. Néhány érdekes úriember az irodán körül mászkál, ők graffitiznek a falra. Mellesleg minket is zaklatnak. Nem tudnának velük valamit csinálni esetleg? Ott vannak az úriemberek? Az irodán körül. Oda megyünk, megnézzük, jó? Rendben, megköszönném. Köszönöm, viszlát. Visszal. Halló? Napot kívánok. Szép jó napot. Erre a helikopteres útra lehet még jelentkezni? Persze. Hogy ne lehetne? Mert lennénk ketten én és egy barátom. Rendben, akkor 7 óra előtt egy 5 perc, hogyha ide jönnek az irodánkhoz, azt meg tudjuk köszönni. Ha. Ott leszünk akkor. Visszal. Halló. Rafael Emilt keresném a repülőút vagy a helikopter úttal kapcsolatban. Az én vagyok. Már nem a helikopter út, hanem az Emil. Igen, azt valahogy gondoltam. Kettő helyet kérdeznék, hogy van-e még. Húha. Hát kettő, jelen pillanatban már 3 ember. Aha. 3 foglalás beérkezett. Esetleg mindenféleképpen a mai nap szeretnék ezt megejteni? Hát, hogyha van rá lehetőség, akkor igen. De, hogyha már nem fér bele, akkor nem. Rendben van, akkor mindenféleképpen egyeztessünk előtte majd aznap. Na, mi van? Jönnek repülni, vagy mi van? Igen, én leszek a pilóta. Tessék? Nem én leszek a pilóta. De hát te nem tudsz helikoptert vezetni, more. És? Így akarod, te izé? Itt egy rendőr, várja. Hát remélem, nem az a izé. Szép jó napot. Hello. Szép napot, Rafael úr! Mi történik itt? Nos, szép napot kívánok, Horváth Kevin vagyok, Föltöször Veszter, jelvészám 20. Igen. Bocsánat, hogy a szavába. Mondja, ne árák, ugye én voltam a nagypap. Na, megszeretném kérdezni, mik ezek a graffiti szészek, amit az úr bejelentett közben? Hát, falon graffitik vannak. Lehetőség ez. Jó napot kívánok.
feltehetőleg ez a két illető, akit itt ezelőtt megállítottak, ők csinálták, hogy is egész nap itt sétálgatnak az irodánk körül, és engem megdobáltak egy elpusztott madárra. Mi csináltak? Jézus Mária, te milyen világ van itt? Ez két része van, ha ilyen csinálnak, akkor miért nem teszlek bejelentést? Nem azt csináltuk? Jó, most telefonon szólt, de legközelebb ilyen bejelentés formában legyen, tudja, hogy éteszít minket. Telefonon. Hát nézd, éppen hívott, akkor persze, mondtam, persze. Amúgy pedig tettem volna bejelentést. Jó. És ezek az urak ok nélkül csinálják, vagy valami bizonyos okuk, hogy ezt csinálják? Hát nem hinném, hogy lenne bármilyen ok arra, hogy engem madárral dobáljanak és grafitizzenek. Kezdjük ott, hogy azt se tudjuk, kik ezek. Igen. Hát akkor meg, ha nem tudjuk, hogy kik ezek, nem is tudhatjuk, hogy van-e problémájuk velünk. Én megkérdeztem, hogyha így dolgoznak, nem? Azt mondták, hogy helikoptertúrára, vagy valami olyasmire várnak. Ők helikoptertúrára akarnak jönni, és megdobálják az uramat? Hát akkor alig, ha visszük el őket. Hát arra biztos nem fognak jönni, ugyanis már két illető lefoglalta. Illetve a bejárat előtt találtam a földön egy füves cégét. Tudnak róla valami? Valószínűleg az is, hogy hát mi nem használunk ilyesmit, úgyhogy biztos nem a miénk volt. Jó, az a cigit bevizsgálásra fog kerülni szerint. Még az urak azok itt vannak, Dani. Hát nézd itt keresztül, aztán látod. Jó van. Akkor itt elintézik, jó? Addig maradjanak ott bent, jó? Majd szólunk, hogy... Jó van, menjünk be akkor, na. Hát ez az ember, te engem kiidegel. Te figyelj ide, engem baszogat egy gyerek, ide akar gyűnni interjúra. Jaj, mi csináljunk azzal? Híjad be. Híjam be mostan? Normál? Nem, szerintem nem. Híjad akkor be. Jó van. Apoca, mondd már meg most mi van. Nem tudom mi van, reméljük, hogy elmennek az urak. Zártuk az irodát? Be. Ezzel akarsz kimenni, fuvára, ezzel? Ezvel. De hogy néz ki ez? A másik az besindul és annak sincs ajtaja, jó? Mondd, hogy ma ilyen izé szabad napot tartunk. És akkor beütetjük hátra, mint a sintereket? Illetve már még nem voltunk a városba, nagyon hiányoztál nekem. Igen. Nagyon hiányoztam? Igen. Kellett az a kis wellness-elés. Kellett, de hát na, azért jobb veled. Figyelj ide, more, fölhívom azt a gyereket. Neked. Melyiket? Azt, aki baszogat engemet. Várj, össze vigyük el a fuvar. Jó, de nem az lehet, hogy az volt az a pumukli fejű, aki ott áll. Lehet, hogy az volt az. Üdvözlöm. Váljon be nyugodtan, ne ijedjen, meg nem harapunk, csak ha kéri. Rendben. Hova vihetjük, uram? Elnézést, hogy ezzel csak hát a másik autó az be se indul, mert barom neki ment. A kórházhoz. CMK-ba. Hánykor lesz a helikopterút? Helikopterút? 7-kor. Jó, és ezt a faszjánkot mikor hívjam? Most híjad akkor föl. Az jó, kinyomott. Na, akkor nem, nincsen fővéve. Ja, várjál, hír. Mondd, hogy már nem aktuális. De akkor hülye fasz vagy, mi? Halló? Üdvözlöm, Rafaelni vagyok a Csontos Transfertől, megkaptuk a jelentkezését, és ha esetleg most ráérne, be tudna jönni hozzánk. Rendben, várjuk. Jó, nyugodtan, visszhang. Igen? Nem volt fogyatékos, te Emil. Nem? Érdekes, de nem. Hány évesnek tűnt? Hát te fiatal. Az hány? Nem olyan, mint te. 12. Jó, hát ezt se fogjuk még a mai nap fölvenni, hanem visszahívjuk izére, péntekre. More, várj ki a végét, beszélgessünk vele, meg menjünk vele el, úgy ahogy szoktunk, nem kell itt izéni. Jó van már. Na! Kik jön? Az jön ott? Mondta két perc kaját, ez gondolom ő az. Nem BMW-vel van? Felon GT-vel. Az nem Felon GT. Sose volt az. Normál
normális legyél vele, vagy a tarkod közé beverek. Normális lesz. De nem versz a tarkom közé, úgy beszélek vele, hogy akarok. Emil, ez én az... normális leszek, mi akkor van? Te is az legyél. Maradjál már csöndbe, légy szíves. De, ne de te nekem ne magyarázzál. De te ne magyarázzál nekem, én vagyok itt a technika igazgató, hogy eldöntöm, hogy hogy beszélek vele. Maradjál csöndbe. Jó napot, uram. Üdvözlet, szép jön. Önnel beszéltem az előbb, igaz? Természetesen, Lincoln Williams, szép üdvözlet. Nagyon örülök, Rafael, átadom magát az uramnak. Igen. Már is üdvözlöm. Én pedig Rafael vagyok, elnézést fölveszem a kitűzőn. Üdvözlöm. Rendben van. Williams. Üdvözlöm. Üdvözlöm, izé, Williams. Szólítson csak Lincoln. Jó, akkor rendben, Williams. Jaj. Rendben, kérem jöjjenek utána. Jó. Az én nevemet se tudják szóvalna. Megesik. Pedig én az asszony vagyok állítólag. Hát ugye nehéz időket élünk. Ezt hogy jön ide? Te jöttek? Áll már bejött. Hát hogy ne, hát azért jöttem. Üljetek le, üljenek le az urá. Nem tegeződünk, asszony. Neked mondtam, te hülye. De nekem még nem mondjon, hogy én eldöntöm mikor. Édes jó Istenem, hogy mindenki fog... Maradjál csöndbe már most már. De ne így csináljad az hát csinálod? Titkokat. De nem csinálom, majd leülök, ha akarok. Koncentrál. Elég legyen. Neked is, beszélges az úrral. Te beszélges, hát te vagy az izi technikai igazgató. De ő az, aki jött a felvétel. Természetesen szerinted minek jöttünk be? Honnét tudjam. Tehát na. Akkor ön az, aki a felvételére jött. Rendben, akkor pár szóba legyen szíves bemutatkozni. Rafa, Lemi vagyok a csontos transfer technikai igazgató. Levegőt vegyél az így. Nem érdekel. Jó, majd igyekszem levegőt venni, na. Üdvözlöm, Lincoln Williams vagyok. Nekem volt egy Uber cégem. Én ezzel foglalkoztam nagyon sokáig, illetve a tesóm is. Arra törekedtem folyamatosan, hogy az emberek, akik velem, vagy esetleg a cégünket válasszák, kényelmesen, gyorsan odajussanak, ahova szükséges. Értem, hát kiváló cégbemutatót hallottunk. Nem csak a céget tehát mutatta be, nem magát. Akar, hogy van tapasztalatom a fuvarozással kapcsolatban. Nem, meg tudunk örülni, hogy fuvarozó cég vagyunk. Természetesen. Pár szóban önről kérdezhetett? Természetesen. Nevét, születés idejét, anya nevét, apja nevét, foglalkozása. Jó, de... Illetve életem, bocsánat. Tehát... Van különbség. 2000-ben születtem 10.20-án, apukámat Frank Williamsnek hívták, anyukámat pedig Irénnek. Franklin Williams, mi a korbomból? Így van. Franklin Williams. Franklin Williamsnek Irén? Így van, Irén. Ő magyar származású volt. Igen, hát én is félig olasz, félig magyar vagyok. Harmadik fél meg, hát mint Emil. Angol tudása van esetleg az úrnak? Ha megint kezdi. Lájtos, akkor feleségem föl fog tenni néhány kérdést, és nem ellenkezik a feleségem. Istenem, Emil, muszáj ezt minden alkalommal erőltetni. Igen, mert én jól szórakozok rajta. De én még nem. Én viszont... Inkább igen, mondd el az úrnak a kis viccedet, hát ha leved rajta. Na, de kíváncsi leszek. Nem mondom el. Hát, pedig szívesen meghallgattam. Na, akkor a szerelmem, a kollégám föl fog tenni néhány alapú... Elnézést. Bocsánat, kapar a torkom. Nekem is tudom. Néhány alapfokú angol kérdést önnek, amire jó lenne, hogyha tudna én válaszolni. Én is egy nemzetköziség vagyok. Ja, igen? Na, akkor te mi nem tudsz angolul? Mert nem. Oké, okay, sir, so... Shut up, Emil! So... De nem velem kapcsolatban, mert én tudok angolul. Akkor kus! Na, so what? Sir, why do you want to work with our company? Kiváló. Tudom, kösz. Milyen company? A cégről van szó, hogy miért szeretnék idejönni? Így van, exactly. Most magyarul vagy angolul mondjam? Hát angolul kéne, de ha nem tudja, akkor lapozhatunk, mert így nem az a lényeg. Megpróbálok, jó? Nem megpróbálok. Hogy gondoljam ki, mert ezt azért soha kimondani elég nem. Hát vannak dolgok, amiket nehéz kimondani, igaz? Emil, például a boldogító igent. Ja, valakinek nagyon nehéz kimondani. Te húzott halasztod. I want to come here because I really like to drive. And what about the people? Do you like the people? Yes. Very good. How do you like your future chef, Emil? Azt kérdeztem, hogy szimpatikus vagy-e neki. Én válaszoljak. Nem, neki kell. Ki az a... Very. Nagyon. Oké. Jó, akkor ezután egy próba utazás fog következni.
Egyébként az is érdekes, hogy kamionra is van jogosítványom. Hát kamion az egyelőre még csak a főnöknél van, míg a cégben nem bírta berakni. Technikailag. Kiváló. De létezik olyan is akkor, hogy... Létezik. Van kamionunk is, igen. Aztán kiértékeljük négy szem közt a teljesítményét. Emil, nem lenne kivételesen, hogy együtt megyünk egy kört? De én is azt szeretném. Gyors kérdésem lenne igazából. Ha jól... Egy pillanat, kimászom. Jó, úgyis jó. Parancsoljon. Van itt valami helikopteres dolog, ha jól tudom, igaz? Jól tudja, igen. És az mit foglal magába? Hát az azt foglalja magába, hogy mára már sajnos megteltek a helyeink, viszont holnap is lesz egy. Az egy 25-30 perces utazást foglal magába. Jobb esetben! Jobb pedig ejtőhet, jobb esetben, hát persze, hogyha nem zúrnunk közel, még senki nem maradt. Tudod, ha te fogod vezetni, akkor nem is fogunk fennmaradni. Na, nyugodjál meg, ez benne van az ember vérében. Viszont jövő héten ejtőernyőzés is. Biztosított lesz. Szóval akkor ezek ilyen fix körös fuvarok, ha jól értem. Igen. Hát megoldható sofőrrel akár. És arra esetleg van-e lehetőség, hogy én konkrétan a helikoptert béreljem ki így? Így magamnak. Csak sofőrrel. Csak sofőrrel van erre lehetőség. Jelen pillanatban. Még. És lehet, hogy lesz rá mód, hogy sofőr nélkül is? Lehet, de viszont ameddig az igazgató sajnos betegeskedik, addig erről nem tudtam még tárgyalni vele. Aha. És esetleg egy ilyen kis megkerülési manővert nem tudunk? Nem. De tudunk, cseréljünk egy telefon. Nem! Te vagy itt az igazgató, vagy én? Én vagyok nem megbízva, hogy téged felügyeljen. Mindenféleképpen még a mai nap folyamán. Jó, rendben. Rendben. Fogok jelezni. Köszönöm. Én köszönöm. Viszlátás. Viszlátás. Na, akkor egy féktesztet követően a bejelölt úti célra is indulhatunk. Jó, beindítom az autót, izítem. Na, néha be lenne, ja, be van, jól, szóltam. Azt, hogy majd én eldöntöm, jó, hogy mikor lesznek ilyenek. Ez egy nagyon jó pénz nekik amúgy is. Igen. Tudom azt, hogy te... Jó, nem szólok már. Jó, akkor látja a bejelölt úti célt? Akkor oda. Mint ha utasok lennénk. És mivel foglalkoztak ezelőtt? Cég előtt. Állj, miután mivel foglalkoztál? Egy másik cégén egy dolgozni. Na, ebből sok kiderült, Mori. Rossz telepen volt. Három óra. Három órát. Azok kívül pedig hivatásos munkanélküli volt. Ja, hát azért ilyen. Hát én mielőtt a városba jöttem, én Olaszországban éltem, ilyen családi cégünk volt, éttermünk volt, szuveníros boltunk volt, amit Emil egyszer kirabolt. Kirabolt? Én nem így. De igaz, te voltál az? Na, így, hogy én ott dolgoztam. Nem igaz, nem én voltam az. De te voltál, megismertem az arcodat. Hívom a Barryt. Barry úgy sincs a városba szerintem. Igen. Ki kell rúgni a picsába, már elnézést. Hát már mennyi? Három hete, hogy fölvettük, az dolgozott vagy öt percet? Az ilyen nem kell a cégbe. Ja. Technikai igazgató, vagy kirúgod szépen, megvan a hatalmad, meg a jobbot hozzá. Ja, most technikai igazgató vagyok. Most is, meg mindig is, na. De azért megmondod, hogy kinek adom ki a helikopter. Hát de ez jó, hát egyeztetsz a főnökkel, az kész. Nem egyeztetek, majd a főnök, hogyha két hét múlva lesz, akkor mi elvárja, meg nem várom. Igazad van, akkor add ki életem, te tudod. Egyébként is technikai igazgató vagyok, ezt el tudom dönteni. Most akkor hány ember jön a helikopterre? Én is beférek? Kettő, te férsz, igen. Direkt úgy csináltam. Állj, de szeretlek. Nem akarsz nélkülön menni. Igen, helikopteres utunk lesz. És ő fog vezetni, ajjaj. Kicsoda? Az Emil? Jaj. Megvan az engedélye, lefizette az orvost. Ja, aha, jó. Nem fizette le, csak viccelek. Mi volt vannak egyébként a cégnél? Mióta vagyunk a cégnél, hát én már lassan három hónapja. Én meg mennyi? Egy másfél, nem is számolom már. Sőt, három és fél hónapja. Á, rendben van. Akkor visszamehetünk a céghez, igen. Oké. Igen. Most a lámpákat csak kell figyelni. Menjen nyugodtan, igen. Gyorsabban, mert helikopterút van. Ja. Helikopterezni akarsz már nagyon? Már nagyon. Minél később zuhadjunk le. Főhívom azokat, akik jönnek. Jó. Majd.
mondd meg nekik, hogy inkább mégse jöjjenek. Já, Istenem, mint hogy én nem tudnék lerakni egy helyet. Ha le tudod, csak szép robban. Szép jó napot kívánok, raktam le, Lemil vagyok. Jaj. Tessék. Jó napot. Szép jó napot. Megérkeztünk, igen. Igen, mi is megyünk vissza. Lenni, itt várjuk önöket. Egy kettő perc. Köszönöm, vissza. Mióta ladagoltél, Mori? Én nem dolgozom. Háttérben nézték a Szulejmán. Hát gondolom még otthon vannak. Hol várhatok? Mondjuk a parkolóban. De ne ugyan, hogy az uram, mert az uram öt helyet foglal el egyszerre. Így jó lesz. Tökéletes. Tökéletes lesz. Rendben, akkor feleségemmel félre vonunk és négy szemközt gyorsan átbeszéljük. Rendben van, nyugodtan. Egy percet kérünk. Na ez a két fasz. S hová mi így? Szállj be. Majd én kinyitom azt, hogy... Nem tudom, hogy mi van... Bazd meg! Honnan jön ez neked, hogy amikor én vezetek minden... Beszállsz még ma? Itt vagyok. Bocsi. Bezártad, te hülye! Itt vagyok. Most már tudsz... Rendben egy pillanat türelmét kérni. Nem, nem sikerült beszállnom, bocsánat. Elkísérjem a... Hölgyet meg az urat eset. Nem, köszönjük. Egy két perc türelmet, mert gyalogolni lusta ez a hülye. Mit gondolsz? Szerintem... Vázd meg, ez összeizzadta a kormány, tiszta pénz. Emilem, figyelj ide életem. Én azt gondolom, hogy értelmes, tud vezetni, és volt annyi agya, hogy visszanézze a kilométer, nem úgy, mint az a hülye a múltkor. Igen. Na. Akkor... Szerintem vegyük fel, mert a Bernit úgyis ki kell baszni innen. Szép jó napot, önök jöttek a helikopterre. Igen, igen, szépen napot kívánok, uram. Jó napot kívánok. Rendben, akkor nem sokára. Nem sokára, igen, jó egy kis napot. Pár perc, két perc. Üdvözlöm az urat. Rendben, leporolom a helikopter. Rendben, rendben, nyugodtan, nyugodtan. Mónának hívja nyugodtan. Leporolom a helikopter. Szerintem mi tegeződhetünk. Nem, asszony, cégben vagyok magától. De nem én vagyok a főnöke. De nem te vagy a főnöke. Emir. Mi van? Én azt szeretem, ha engem tegeznek. Nem szeretem. Nem érdekel, magázódni fogtok. Jó, ha ő ott van, magázzál, de egyébként nyugodtan tegeznek. Nem! Mindig magázottok, mert bepolóskázlak. Ennyi mi? Emil! Gyere az úrhoz oda. Megyünk oda az úrhoz oda. Na! Emil! Hagy halott ember! Ja, azt hittem, hogy oda. Na. Ugye majd csak műszak után iszol? Igen, nem most, amikor helikopterezel. Nem! Nem! Na! Na! Fő kell menni a hangomat egyből. Hívd ide a terepes urat, meg a szürke urat. Majd a felesége mint akkor csak hívd ide, légy olyan kedves őke. Akkor de jönnek ma maguktól, na. Jönnek maguktól. Gyere életem. Jövök. Akkor mi meg találkozunk utána. Az új kollégával, hogy majd út után találkozunk. Nem. Akkor az útra. Jó, légy szíves, valamelyikötök küldje ezt a két urat, mert ezek már itt vannak jót. Köszönöm szépen. Azt mondja, gyere még egy kicsit. Te most tulajdonképpen fővettük ezt az embert? Igen, csak még a papírmunkát el kell. Figyelj, nincs aki fuvarozzon, Mori. Jó. Jó, én nem tudtam, hogy fővettük, de hát biztos te mondod. Emil, ha te nem szeretnéd. Én szeretném. Akkor baj van? Ilyen csiszolszolgáltatja, nem találom. Nincsen baj, hozok izét. Izé, kerozint, hogy mi a bánat kell ebben. Nem tud nagyon jól helyezni. Rendben van. Hú. Én tudok, sok nincs erre, engedélyem. Én is tudok, csak nekem sincs. Jobban vezettek. Nekem viszont van, és én nem. Hát ez az. Rendben, akkor. Helikopter nem tudsz vezetni. Hát hogy ne tudnék, hát van engedélyem. Azt mondj, ne nyitogass meg ezt a szart! Te mindent baszogatsz. Kivárki! Na szálljon be a többi ember is először hátra. Köszönjük a részében előre, és ha találkoztunk, örülök, ha találkoztunk. Remélem is, hogy a nem tudok beszállni, Mori. Hagyjad már a kulcsot békén. Na szálljanak be. Jaj, Emil, én félek. Várjonak, jövök, másik oldalra megyek, várjon.
Hány személyes ez a szar? Ki tudja miért? Négy. Jó van az, hogy akkor... Istenem, jó Istenem! Amit gyakoroltunk az interneten. Interneten? Mit? Volt egy online játék, online... abban gyakor... Itt, amikor nincs jobb dolgunk itt az irodában. Azt micsoda táj. A kerekeket be kéne húzni. Mondjuk a kereket, az... Márja, van egy kis probléma. Mi van? Az? Egy pillanat türelmet. Jaj, ez fog kezdődni. Numerikus személy, mert nem csatlakozhattam, de egy pillanat. Numerikus személy, jaj. Elnézést, a numerikus szemüvegemet nem vettem fel egy másodperc türelmüket, nem terveztem még lezuhanni egy. Hát reméljük nem fogunk. Mindenki mondjon egy mi atyánkot, hát én is nagyon remélem, hogy nem fog. Vezessek, uram? Én... De ne vezessen. Nem az a cél, hogy... Nyugodjon le. Valószínű, annyira nem kell fülmenni. Nyugodjon le, mindenki a picsába. Jó. Ajjaj. Véremben van a vezetés. Véredben neked már szokott lenni. Na, akkor legyenek szívesek élvezni a tájat, ameddig még látják, utána meg imádkozni. Élvezzék az utazást. Élvezzük. Összeszorult az összes lyuk, amelyen annyira félek. Ne féljé. Ameddig engem látják. Jaj, várjá! Ezt a kartot ja, kell rángatni! Ezt a kartot kell rángatni! Hát nem tudom. Várjá, azt valami kiír Angela Liu, valami szöveget, csak nem tudom, valami oil. Mi van? Oil izé. Nem baj. Ajaj. Ajaj. Az ugye, mi lesz baj? Direkt csinálod, döntögeted jobbra-balra. Ez direkt, persze, csak hogy te tudják majd parkolni. Nem tud megijedni? Én nem félek a magasba. Jó, kanyar. Nem fél a magasba? Hát jaj. Akkor meg minden rend lesz. Ki ne essen valaki, itt csatolgatják az ezeket. Nem fogok hajni, mert úrnő vagyok, de ajjaj. Emi, remélem nem azért van ilyen hányingered, mert terhes vagyok. Már csak egy jó sör remélem, hiányzik. Remélem, hogy terhes vagy. Igen, ez sör nekem is hiányzik most is. Te neked nem hiányzik, te vezetél. Tudnak is? Igen, nekem is. Ugye a sétarepülés közben nem szoktuk mondani, hogy hol vagyunk, vagy látni? De hát nem tudom, nekem kell mondani. Hát én nem voltam még itt, mit tudom mi, hol vagyunk. És én voltam, most vagyok először helikopteren. Ja, az úgy jó. Na jó van, de a város. Jó, hát vezettem már pár szó helikopter, csak én utazásom. Gondolatban. Teljesen jó, viszem a gépet, csak majd leakni kell valahogy. Nem, minden tudom, tökesd már. Azt, hogy mire kell gondolnom, hogyha le akarok szállni? Először mondjuk ajánlatos a kereket kiengedni. Jó, eddig én is eljutottam. Jó, most a leszállásnál segítek. Ja. Próbálja szépen egyenesben tartani. Mindenki már egy kicsit, mert fogunk zuhadni a ticsába. Kivogat a Lincoln gyerek. Mit akarsz tőled? Halló, most zuhanunk le, igen, hallgatlak. De ide minek szálltunk le amúgy? Jó. Ó, tökéletes na, leszállás. Nagyon ügyes vagy, Emil. Rendben, akkor... Rendben, akkor a feleségém kiállítanád nekik a számlákat? Tökéletes állás, lerakta a gépet, uram. Köszönöm. Benne van a véremben. Igen, feleség, egy pillanatra be tudsz szállni? Természetesen igen. Megkaptam. Reméljük azért rendben. Élvezték az utat. Befizettem igen. Elvileg. Hogy vissza is száll. Te Emil! Hova mégy? Emil? Hova? Hova mégy? Jaj, hoppá. Pillanat. Nem jó gondra gondoltam. Esre gondoljál, gondoltam. Igen. Passan. Leesek. Nem direkt ugyan volt. Ugye rám szávozni. Nem direkt volt. Hoppá. Az egy kicsit... Íjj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 
nem vezető. De vezetek, hát teljesen jó volt. Jaj, mehetünk. Nem vagyok. Rendben, akkor vissza az irodába. Rendben, rendben. Azt hittem, hogy itt hagynak. Nem csak ügyetlenkedik. Ja, nem az volt a terv. Ja, az. Megyed. Kerekeidet húzd be, more. Mindjárt szállunk. Akkor ne húzd be. Szerintem most 15 évet öregettem mellette, de... Akkor jó, legalább nem fognak fel ismerni. Háj, de kedves vagy. Jaj, én attól félek, hogy te hogy fogsz oda leszállni az irodáhol. Oda sehogy. Lerakja maga? Mivel jön ki?
Nem kell lerakni, van hozzá engedélyem. Én is csináltatok engedélyt, mert ez így nem állapot. Szólsz a doktornak. De most mit csinálsz? De szállok, esetleg nem gondoltál ilyenekre? Te... Megfoghatnám a botkormányodat, Mori. Iha. Na már lebot. Tökéletes. Á, Istenem. Na, parancsoljon. Köszönjük. Viszontlátásra. És mi innen hogy megyünk el, Emil? Majd oda lerakom én, csak nehogy ők ne halljanak. Jaj, én meghalhatok! Ja, egy kicsit repülőzünk még egyet. Emilem. Igen, asszonyom, mondjad. Én félek. Miért a víz fölé megyünk én? Hát, hogy na, romantikás legyen. Tudok romantikázni, hogy közben hánynom kell. Mi lenne, ha elmennénk a szigetre? Minek? Romantikálni. Kicsit. Ott vár az új kollega, menjünk, azt intézzük már, hogy hagyjon a házba a végén. Hát végén. Akkor lerakom az irodához. Az a ezek olyan alacsonynak tűnik, vagy kicsinek tűnik itt minden, bazd meg most nem. Nem találsz oda, de oda találok, csak ez túl. Nem akarod, hogy én tegyem le inkább az időt dalkol? Nem, hát de nincsen engedélye, hogy nem tudsz. Ilyen faszt érdekel, ki kírjászt el? Jaj! De azt, hogy te ebbe a városban tudásod fel. Jaj! Jó van már, azt, hogy nem vagyok fogyatlókos. Nem, én sírok. Tegyél le. Ne ríjá. De azt, hogy mi történt? Jó, szállják ki. Szállják ki, akkor ha ennyire akarsz. Kiszédülök már én. Mi van? Félek! Ja, Istenem. Nincsen itt elég oxigén, az a baj. Jaj, félek. Nyugodjál meg, lerakom a izét, a izét. Hiperventilálok. Mit csinálsz? Hiperventilálok. Ventilálok. Jaj. Egyébként ez vicces-e? Jaj. Emil, fejezd be, mert így szoktuk az emberek lezuhanni. Viccelkednek. Nem megy föltebb ez a szar. De dupla víregondolj. Mondjuk, ha nem volna kinn a kereke, jobban menne föl, de nem kell ezzel fölmenni, már le kéne szállni. Jó, hát de hol szálljak le vele? Az apám faszán, ahol tudsz. Ott jó lett volna, ahol kiráktuk őket. Itt szállj le, azt innen majd megoldjuk, csak éljük már túl ezt. Lerakom a nagy reptérre őket. Ide nem tudod? Hát már egyszer nem voltunk. Nem voltunk, de nem leszünk. Hogy jön valaki repülőben? Nem azt hiszem. Én hagyhatom itt a leszállópályák közepén. Lassabban, ereszkedj! Ja, Istenem! Énekeljél nekem a kedvenc zenémet! Melyik az? A reptér. Reptér lobog a szélben. Jó, elég volt. Bah, jó, most pattogunk. Hányni fogok. Van itt egy repülő! Jaj! Jaj, nem jó helyen szálltunk le. Nem, mondtam, hogy ne leszállok már a közepén szálljál le. Ilyen, de te jaj. Ne azért szálljál már az eszközökre itt. A fogyászkocsira meg a nem tudom mire. Fogyászkocsira? Ja, te orra lefele szállj le te. Az Isten, ne vigyem én el a cégtől. Leszálltunk vagy leszálltunk? Ittam a ecsemestet a kollégának, eljön értünk-e? Nem, hát megyünk. Nem! Akkor várjál! Nyugi már! Már nem csak igazgató, pilóta is vagyok. Inkább nyugtassál valamivel. Szeretnék. Mondom, nyugtassál! Miért nem mondjuk a kútálat? Nem jó, köszönöm. Csinálok neked méteres kalátot. Na, ez már nyugtató, hogy persze, hogyha leszálltunk. Nem, majd itt nekiállok-e rögtön.
Jaj, nem lesz jó, nem lesz jó! Majd a játszunk este a számítógépen előtt, mert otthonra be fogja kapni! Jaj! Ha megvan az engedélye, megvan beszélve a csontos úrral, minden le van intézve, látod, hogy nem lehet tettem? Engedélyem? Ha. Emil! Itt a kollégana. Hát ott tényleg lesz éppen. Kiszállhatok? Ki? Ja, Istenem, remegnek a lábaim. Gyertek, átviszlek benneteket, ne kilúdja. Elsőnek csak egy ember tudok elvinni, mert ez a fos egy személy és hogy kettő volt. Beraklak a hátsó ülésre. De aztán a seggemet ne nézzed. Miért nem nézted a seggedet? Nincs megborotválva. Azt, hogy ma is nagyon ügyes voltam, dicsőnek. Nagyon ügyes voltál, igaz, hogy összehánytam magam majdnem, de nagyon ügyes voltál. Na, most tegyél már le, hát mindenki az én válagam köz. Azt, hogy akkor mostantól helikopterre járunk mindenhova. Én mellé többet nem így. Akkor te futsz utánam. Halló, Rafael vagyok, technikai igazgató. Halló, szervusz. Szervusz, szervusz, Antonio sofőr. Igen. Merre vagy? Itt vagyok a városba, várok fuvarra. Fuvarra vársz. Figyeljél, mert mit szólna, hogyha eljönné velem egy ilyen kis megbeszélésre a levegőbe? A levegőbe? Levegőbe, kilőjük magunkat. Végül is miért is ne? Ja, helikopterelünk egyet. Jól van, jól van. Hova menjek? Itt várlak az irodánál. Megyek, szervusz. Mondjad! Elmegyünk az Antoninóval egy ilyen kis beszélgetésre. Igen, hova? Pasis ügyeket intézünk. Ti ketten vagytok nélkülem? Te is akarsz? Igen, akarok, persze. Ha jön az Antonino is. Tonino mentőautó lett? Antonino is. Kellek ilyen téged rakni, na. Jó van. Nő, te vagy. Szia. Jó vagy, drágám? Emil igen, úr, az uraként téged várnak. Ezek a hülye, Antoni, ezek a hülye faszok itt vannak, mióta a városban vagyunk, és nem fognak le. Ó, jaj. Úgyhogy, hát nem tudom. Antonio, mit szólnál? Elmegyünk egyet repülni. Nem. De, azt, hogy nem de mondod meg, meg akarsz minket ölni? Nem. Én mondtam, hogy nem kötelező megkülni az Antonio kívül. Nem bírom. Aj. Na jó, gyere, abba hagyom a hisztit. Ne, te egyfolytában rinyálsz, gyere Antoni. Én állj meg! Gyere ide. Igen. Gyere, van egy kis megbeszélni valunk még az irodába. Átcsajtod. Kivel? Mármint Emilnek szólt. Nehogy már ti mondjátok meg, hogy mikor van megbeszélni, én vagyok itt a technikai igazgató. Nem akartam hát hangosan mondani, a hátsó ajtón megyünk ki, annyi lenne a megbeszélni való. Jó van. Én is ezt megállap neki mondani. Van esze. Nekem is van esze, én is gondoltam. Pihenőm van, ugye? Igen, kímélem. Tonio, idén te öltözöl majd be télapon fehér hajjal? Van egy ilyen. Ja, Istenem, ez a gyerekekre rámászik, itt nem lesz jó vége. Én vezettem a helikopteres túrát, Antoni, úgyhogy már van... Öregettem mellette 15 évet legalább. Majdnem elhánytam magam ötször. Ezzel érdemes volt a limuzin kihozni. Yeah. Te nagyzolós ember, te. Jaj. Az szép. Jó van az. Kicsit rá kell segíteni, szorul. Azt hová akarod te menni? Na. Antonia, szigeten le tudunk szállni. Hát, hogyha ügyes vagy, akkor le tudunk. Akkor le tudunk szállni. Ja, Istenem, a jóisten segíjen meg, hogy megint szálljak élve. Jaj! Miért nem megyünk hajóval? Miért nem megyünk hajóval? Jaj, hogy megint. Megint kezdődik húzva. Hey! Addig... nem jött. Addig mondok repülős viccet. Nem kell, köszönjük. Nem mögöttünk egy miért jár? Ütközik kettő repülőgép? Csak úgy kérdezem. Milyen repülőgép? Miért ütközik két repülőgép? Miért? Hát miért? Mert egy nem tud. Jézusom.
ugyanolyan szar, mint a virsis viccet. Várjál, van egy másik viccem. Ha Istenem. Három nő... Na kezdődik! Három nő virsli teszik. Igen, melyiknek halt meg a férje, tudjuk. Jaj! Miért hívogat engem az új kollégállal? Tessék? Emil, most koncentráljon, jó? Háló! Szia, mondjad! Most miért nem tegeződik? Rám írt a Bobbi? Vagy mire igen? Hívtam be én a új kollégát? Hát mondom, mert új kollégá. Pász meg. Behívtad? De? Lehet, nem kellett volna. Korrekt kihet. Fú, baszki. Oké. Dehogy nem kellett volna, hát ne vicceljünk már. Új kollega, ennyi. Hogyha kibasszuk, akkor... NE! Emil, jó van. Koncentrálj, kerekek ki, engedd ki a kereket. Van olyan opció, hogy visszafele úszunk? Nincs. Figyelj, hogy lerakom a gépet, ezt figyeljed. Jó. Ameddig engem lát, jó. Senki nem maradt még fönt. Sajnos ez az egy tény, amit a repüléssel kapcsolatban ismerek. Ki írt valamit, izé, hogy valami oil change lap, vagy valami fasságot. Ja, azt hittem megijedtek tőle. Zuhanunk. Igen, látjuk. Mindjárt már én leszek lebaszva, he. Oh. Jaj. Ne. Mit csinálsz? Most mi történik? Nem akarok sétálni. Én igen. Szép ez a sziget, jó sétálni. Lélegez, Antonio, lélegez. Hú. Jó, oké, nem. Jaj. Hoppá. Én futok. Ne! A szar, hát te kiugrott ez a hülye. Na, leraktam ezt is. Jaj, de jó volt ez. Nagyon. Ezt mondom, én erre születtem, hogy én egy vezessek. Tényleg. Jaj. Ja, milyen volt? Bemiséltem egy kicsit. Miért jöttünk ide? Nem tudom. Hát pihenni, relaxózni, kicsikért, hogy én repülhessek. Miért nem mentél egyedül, akkor repkedni akarsz, hogy segbe rúgjalak? Mert akartam. Hát beszélgetni ilyeneket. És italni fogunk végig, vagy leülünk valahova? Italni fogunk. De, te. És akkor én viszem a helikoptert engedély nélkül. Te nem viszel. Megüsselek? Üssél, akkor ki is leszel rúgva. Kilépek a szolgálatba, csak utána verrakunk. Jaj, hoztatok fürdőruhát? Vagy leüljük? Vannak itt szeikek. Nekem ilyen is nincs kedv, gratulálok, Rafael. Jaj. Úr. Minden rendben? A kezembe veszem a dolgokat. De a kifutó... Pálya közepén zéjű. Na. Csecsejünk le. Én az amondó vagyok. Meg akarsz csecse részni, vagy mi? Hát téged bár. Na, buenos días, señor. En cómo estás? Hello, szevasztok. Nem úszunk egyet? Hát úszunk. Hát úszatok. De nem úszok. Hát, én nem vagyok úgy öltözve, nem hoztam magammal fürdőruhát. Hát de alsónadrág csak van rajta, de... Hát de az... Úlint. Hát Istenem, ez a figyelmi gyerek. Jaj, Isten, én hoztam magammal. De nekünk nem szóltál volna, mi? De. Örülök, Antoni Pirulő. Igen, én is nagyon örülök. Na, akkor gyerünk! És... Antonio. Igen? Kapd le a ruhádat, aztán... Fussa a tengerbe, aztán énekeljük, hogy túlsajába belefújt a szél. Jaj, Istenem, de vicces ember nagyon, vagyok.
Na, ne szégyellősködj, Antonio. De hát... Milyen furcsa, hogy te fehér vagy. Most hol rakjam ezt a szép ruhát? Akkor berakom a helikopterbe, nem teríteném le ide a homokba. Dobl. Hát dobla a székre. Erre a mocsokra? Emil, neked olyan jó tested van, More. Igen, tudom. Látod ezt a robogó tetoválást a seggemen? Seggeden? Hát a vállagam felett. Mi ez? Kurva rendszám? Vagy ribanc vonákod? Vagy hogy hívják ezt? Na, Antonio, te nem vetkőzöl? Mondtam, majd. Majd már időbe. Ő tete. Ja, Istenem. Nem tudsz feloldódni? Nem. Ja, hiszen nyugdíjas tempó. Igen, úgy néz, mint egy öreg ember. Antonióra gondoltam. Elnézést. Nem nézni a seggemet. Én nem nézhetem? De, te igen. Na, akkor az Antoniónak mondjad. Itt aki akarja, már be is csuktam a szemem. Majd neki nem megy egy falnak. És neki megy a falnak, gratulálok. Bázni. Fáfrány. Nem bírom. A francba. Ja, Istenem. Hát ez jó volt, Antonio. Próbálj te csukott szemmel tájékozódni egy ilyen dzsungelbe. Megyek én hátulnám, hogy nehogy itt baleset legyen. Ne. Én jót nevetek az, hogy pofára esik. De nem vicces. Te vász, Antonio! Hé! Ja? Személyes tér, ember! Személyes tér, bokor. Még mi? Hideg is a tenger. Dehogy hideg, november van. Hát... Jaj! Nem biztos, hogy ez az idő tesz. Jaj, de jó, nagyon jó ez a víz, most esküszöm. Élvezzük a napsütést! Élvezzük Antonio a pihenést! Hol süt itt a nap? Hát ott. Mit szólsz Antonio hozzá? Jaj, nem bírja nekem ezt már a tüdőm. Hát nekem se... Akkor mennyi a pártra? Hú, Isten. Na ennyi most már belég volt. Öltözze nyugodtan vissza, Antonio. Nem nézünk oda. Jó, megyek ott van oda. Hol melyik oda? Hú, Istenem. Igen? Nem. Nem téged szólítottalak, Antonio. Elnézést. Várj, álljál be mögé, Antonio. Állok mindjárt. Na, most mondhatod, hogy az Isten háta mögött megy. Fú, bazd meg. Természetesen Emil úr. Te gézzél nyugodtan, Antonio, veled már jó volt. Emil, nem böki a tápadat a izé? De, kicsit basszoltam, beleállt szerintem 80 darab tüske, de majd kihúzogatod otthon és bekered nekem izébe. Bepantenne, vagy mi kell erre. Azt mondja, eladtam a csodaboxokat, 540 ezre van most a számom. Az komoly ég. Gratulálok. Nincs csodaboxoka. Köszönöm. Mikor lesz az esküvő? Szerintem hamarosan, soha. Amint... Mert Emil nem akar engem elvenni. De el akarlak, meg kell a pénz. Mert kell a pénz. Megyek akkor hozzád meg azért. Te hozzám jössz. Na. Tényleg, mikor veszél ma el? Hétvégén. Tényleg? Valamelyik hétvégén. A kurva néni kérdett. Azt, hogy erről szokjál fel a jóisten, áldjon már meg téged. Mindig te vagy a szarzárva. Szállj be, na? De amikor én vezetek, akkor én nyomkodom, amikor te vezetsz, akkor te nyomkodom. Édesem, olyan lássány nyomkodom. Kettőtöknek van jogsia. Nem, még nem. De én tudok vezetni. Jó volt ez a kis relax. Nagyon, majd össze szarom magam, akárhányszor főszállsz, meg leszállsz, meg közte. Hogy vagy, Antonio? Depressziós vagy még? Kicsit, de kezdek kijönni belőle. Á, remélem. Szeded a gyógyszereket? Igen, szedem, mondjuk.
Örülök neki. Emil, te beszedted végig a pia elleni gyógyszeredet? Be. Hát ez a baj, jaj. De hova? Ne ilyen gyorsan ereszkedjél! És ne ide! És ne ide! Jaj! Tedd le! Átállok én vele innen, tedd le! Stressz hala! Idegi állapotban vagyok. Ez már pittyog, ez le fog állni, kész, meghalunk. Könyörgöm, Emil! Emil, kérlek, hogy fogok így neked elleni gyereket? Ha megölsz. A füsttől. Húzd fel! Hát direkt csinálod, Moré, nagyon megkérlek, ha nem akkor is. Tedd már le, hát nem tudom, ez betűt nem találod meg a műszerfalon. Ne! Na, pont te is robbant. Édes Istenem.